Figyeltem, hogy ami most egy kicsit keménynek tűnik, az egy pár alkalom után egyébként valahogy tömörödik még. Tehát ez meg amúgy se egy ölelgetni való valami lesz, úgyhogy ezt megtönhetjük szép kerekre. Jó. Na most miután megtömtük, következik most és itt kimaradt egy sor, elnézést, hiányzik az 1x fogyasztás, szorozva 6-tal, amiből lesz 12 szem, és majd utána következik ez. Elnézést. Hát ezért vannak egyébként a tesztelők, hogy ezeket a hibákat észrevegyék, amikor valaki egy ilyen mintát elkészít, akkor belecsúszhatnak ilyen kis apró hibák. Tehát most következik az egy rövid pálca fogyasztás. Itt már elég nehéz ezt a formát tartani, sőt, annyira erősen tartom, hogy sokszor itt még plusz rá szoktam én is tekerni, hogy meg tudjam tartani magát a fonalat, mert ez egy kicsit nehéz része, amíg az ember bele nem jön. Tehát jön az első szem, egy rövid pálca, és jön a fogyasztás. 1, 2. Megint jön egy rövid pálca, csak hogy mutatom ugye, hogy ide. Egy rövid pálca. Hogy ne legyen annyira lukacsos egyébként, majd így a teteje. A fogyasztás soha nem sikerül olyan szépre, mint a szaporítás. Ezt a részt lehet rakni a haj alá, vagy sokszor, hogyha ez van az álla alatt, tehát alulról, akkor is általában nem egy szembetűnő egy gömbnél el tudjuk legtöbbször tüntetni, hogy ez azért nem annyira szép és szabályos, mint amikor szaporítunk, de majd megmutatom nektek. Nyilván a gyakorlat az ezen sokat segít. Valaki minél többet horgol, ezt annál szebben fogja tudni megoldani. Ez a lényeg, tehát, hogy itt néha már nehéz beleakasztani, de itt még vissza tudjuk húzni a szemeket, hogy ne legyen az egyik szem túl laza, a másik szorosabb. Jó. Hopp, már a tömítőanyagot van. Dugjuk. Jó. Tehát ez volt az egy rövid pálca, egy szaporítás. Most nézzétek el, nekem már a jelölőt nem fogom ide visszahúzni, mert úgyis látjuk, hogy itt van a sor eleje, anélkül, hogy most már ide raknám a jelölőt, feleslegesen nem bonyolítom az életemet. Most jön a következő sor, amikor minden szemet fogyasztunk. Ha megszámoljátok, akkor itt 12 van elvileg, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, és ez a 12. Tehát ez most már egy kicsit nehezebb. Most itt, hogy ne legyen olyan lukacsos, van, amikor én egyébként a hagyományos fogyasztást szoktam használni, tehát megmutatom, lehetne a láthatatlan fogyasztással. Látjátok, hogy már olyan kicsi a kör, hogy már oda se akar menni a tű, tehát ugye elég nehéz ezt így megoldani. Áthúzzuk. 1. Ha nagyon nem bírjátok, akkor ilyenkor már nyugodtan lehet egyébként úgy, hogy a sima, mert egy kicsit tömöttebb lesz a fogyasztás, tehát hogy nem lesz annyira lukacsos. Tehát így. De mindenki saját maga döntse el, hogy neki melyik a szimpatikus. 1. Tehát, hogy most minden szemnél fogyasztunk. Ez volt a harmadik. Negyedik. Vagy elszámoltam valamit, mert szerintem most már ezt be fogom fejezni. Mert itt már akkor nagyon csúcsos lesz. Itt az utolsó szemnél nem rövid pálcát csinálok, hanem egy úgynevezett kúszó szemmel zárom le, tehát hogy csak egy maradjon. Majd elvágjuk a fonalat. Hosszú szálat hagyjunk, mert ezzel a fonallal fogjuk majd az angyalkának a testéhez odavarni, és megmutatom, hogy az utolsó 6 szemet hogy szoktam én eldolgozni. Ehhez szükség van egy jó minőségű tűre. Az én tűm az hegyes.
Ezt a tűt egyébként a régi gombolda mellett van egy nagy varrógép szaküzlet, ott vettem. Hát ha valakit érdekel, akkor megmutatom, hát ha más még szeretne venni. Ha rákerestek, azt hiszem varrógép szaküzlet körúton az interneten, akkor megtaláljátok a boltnak a nevét. És akkor, tehát most jön az eldolgozás. Ez volt az utolsó szál, és ugyanúgy, mint ahogy a láthatatlan szaporításnál a láncszem első szemébe öltve beleöltünk, de még nem húzzuk meg. Minden szembe így beleöltünk. Három. Lehet, hogy nem három. Négy. És talán ez volt a kezdő, mert olyan nagynak néz ki. Szerintem itt már elég lesz. És akkor itt szépen fogjuk, és így meghúzzuk. Na most ez így oldalról egy ilyen kis csúcsosnak néz ki. Azt úgy tudjuk eltüntetni, hogy kijövünk vele itt alul. Jó, és akkor már látjátok, hogy már nem annyira csúcsos. Tehát egy kis kozmetikázást végre lehet hajtani rajta, de tulajdonképpen ez így már jó. Na most látjátok, hogy azért én már elég sokat horgoltam. Na most, ha még mindig csúcsos, mert előfordul, akkor semmi gond, mert átjövünk ide, és egész egyszerűen ezen így átöltünk, és kijövünk ott, és akkor ez a varrás akkor most már lent fogja tartani. Jó? Én itt szoktam egy csomót készíteni azért, mert hogyha véletlenül valami nem sikerülne a fejnél, és el kéne vágni a fonalat, akkor ez a fej azért már ne bomoljon ki, akkor ugye vissza tudjuk fejteni odáig. Elkészült az angyalkának a feje, ilyenkor már ki lehet húzni ezeket a jelölőket. Szépen egyszerűen csak kihúzzuk. És ezt így most félretesszük, mert következik az angyalkának a teste. Na igen, tehát itt látjátok, hogy egy szaporításos rész az sokkal szebb és egyenletesebb, mint ez a fogyasztásos rész. Ezért, ha mondjuk babálnak a fejét csináljuk, akkor ha jön rá haj, akkor nyilván ezt raknám fölülre, hogy itt legyen a haj eltakarja. De ha véletlenül valamiért kopasz lenne, mert sose lehet tudni, hogy miért kell kopaszt csinálni, akkor is lehet úgy, hogy most ezt nyilván rávarom valamire, és amikor már rávalom valamire, akkor már nem nagyon fog látszani az alja. Jó? Jó, akkor a fejével készen vagyunk. És most következik csak elrakom a tűt, mert aztán mindig eltűnik, hanem rakom vissza a helyére. És most következik a ruhácskája, vagyis a teste. Kicsit megmutatom, hát ha valaki szeretné leírni. Jó, bár a videó alá tervezem egyébként, hogy le fogom írni angolul is, meg ez így is a leírás, de inkább azért, hát ha valamiért lehet, hogy ennyi szöveget mondjuk nem bír el, akkor azért legyen meg itt is. Jó, mutatom tovább. Ez volt a 7. sortól a 15. sorig. Mert itt aki akarja, megállíthatja a videót. Majd a 15. sortól a 22. sorig, és utána a 24. sorig. Jó? És akkor most megmutatom egy olyan kezdést, ami tulajdonképpen egy láncöltéses kezdés. Tehát nyitott ezeknek a nyitott teste van. Hogy készül ez a nyitott test? A láncszem. Ugyanúgy föltekertük a fonalat, ugye? És a láncszemet úgy kezdjük, hogy ezt így tehát egyet tekerek az ujjamon, úgy, hogy ha fordítom, akkor egy ilyen kereszt jöjjön létre. Majd ezt megfogom, és áthúzok rajta. Tehát még egyszer, megpróbálom nagyon lassan. Tehát van egy ilyen keresztem,
ezen megfogom, ezt beakasztom, ezt a szálat, és ezt a szálat ugye áthúzom ezen a kereszt lukon, és ezt így összehúzom. Hát ennek is nagyon sokféle módja van, elárulom, a láncszem kezdésnek. Tényleg mindenki csinálja úgy, aki már megszokta, ahogy megszokta, vagy pedig az ujja kedvéért mutattam ezt, de akár meg lehet nézni több másik videót, kezdő horgoló videót, ha valami egyszerűbbet láttok, akkor nyugodtan csináljátok azt. Most 18 darab láncszemet fogunk, 18 darab láncszemmel kezdünk, tehát 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. És most ezt összehorgoljuk egy körré. Itt egy dologra kell nagyon figyelni, hogy ne tekeredjen meg a láncszem sor, mert akkor nem fogjátok tudni a horgolást tovább csinálni. Most az első láncszemnek a felső szálába beleöltünk, és egész egyszerűen így lezártuk a sort, horgoltuk, összekötöttük. És most elkezdjük a 18 darab rövid pálcát. Azért nem kell most még jelölőt raknom, mert itt lóg ez a kis madzag, és fogom tudni, hogy hol van a sor eleje, meg még most még látszani is fog, mert most még csak láncszem van, és nem rövid pálca. Tehát ide a láncszem felső szálába öltünk. Ezt most igyekszem persze lassan mutatni, kezdő kedvéért. Jó, körbeértünk, ez az utolsó szám. És most nem kapcsoljuk össze soremeléssel, hanem ugyanúgy spirálba horgolunk tovább. Tehát ez lesz az első láncszem, amiben már a spirált horgolunk még hozzá. Most úgy szaporítunk, hogy 5 rövid pálca, egy szaporítás, és ezt ismételjük 3-szor. Tehát egy rövid pálcát már csinálta, viszont ide a jelölőt már betehetem, illetve még nem csináltam meg az egy rövid pálcát, hanem most betesszük a jelölőt, ami majd vezet minket végig a ruhán. Ugyanúgy, ahogy az előbb tanultuk, csak ide vigyeztjük. Jó? Tehát ide tettem a fonalat, és akkor most jön 5 rövid pálca, tehát 1, 2, 3, 4, 5. Most jön a szaporítás, vagyis hogy egy szembe 2-t öltünk, 2 rövid pálcát, egy rövid pálca, majd ugyanide még egyet. Megint jött 5 rövid pálca, 1, 2, 3, 4, 5. Jön egy szaporítás, tehát 1, és ugyanoda még egyet.
Jó, hát látjátok, hogy egy szembe ugye 2 van benne. Jó. 1, 2, és itt az utolsó szem, majd beszaporítunk. Nem, még ez az utolsó, bocsánat. Hopp, itt látjátok, túl nagy lett a láncszem, húztam meg rendesen. Tehát ide szaporítunk egyet. Nem jó helyre öltöttem, bocsánat. Na, tehát. Szóval itt túl aláöltöttem, a 2 láncszem alá öltünk. Jó, tehát ide jön a szaporítás. Jó. Most jön a következő sor, simán mindegyik szembe öltünk egyet. Ilyenkor fogjuk, áttesszük a jelölőt, hátra raktuk a jelölőt, és kezdjük sorban, mindegyik szembe egy rövid pálcát horgolunk. És egyébként ez lesz a színe. Jó? Most ezt nem fogom végighorgolni, nyilván készítettem egy darabot, hogy lássátok majd, hogy kell a végén, mit fogunk csinálni vele. Így a minta leírás szerint szépen végig haladunk. Jó? És most fog következni az ujjának a horgolása. Megmutatom, hogy hogy néz ki ez az ujjacska. És megmutatom a nem befejezett darabot, de ugye az elkészült darabot. Ezt az ujjat ide fogjuk majd tenni. Tehát ha mint a leírás szerint haladtok, akkor egy ilyen kupot fogtok kapni. Jó? Majd mutatom a befejezését. Előbb megcsináljuk a másik ujját.